Párinkás Novelli Marika. Most kezdjél. Nem baj, ezt úgy is levágjuk. Bartos Levente vagyok, és néhány kérdést szeretnék feltenni egy borásznak. Jó napot kívánok! Ó, de menjetek már be utána! Hova jössz? De húzzatok! Mi a fasz jár? Egy nagy hív, micsoda volt? Ó, menjetek már, nem mertek belemenni. Hát de nagyon, mert már nem eddig ért! De... Csak neked. Hát én kicsi vagyok. Na, és akkor mit szól? Videózol, jó ember. Vagy használj be azt a blúzodat. Rosi, ezt a szakon megmerítheted vízzel. Hé! Mikor ez megy ez a rek, akkor le van állítva? Nem, akkor veszi. Bemutatom. Nem, jó, kezdve. Szia, én Fruzsina vagyok. Te ki vagy? Jó napot kívánok, Pap Fruzsina vagyok. Itt vagyunk az Avasújváros Szőlőhegye... Nem jó? Én vagyok Kalos Edina, és bemutatom az iskolát. Na, jó lesz? Én videózom. Nem. Kalos Edina vagyok. Bemutatom az Avasújvárosi iskolát. Az iskolában 300 gyerek jár. Az iskolában... mennyi 300... De hogy kezdem? Kalos Edina vagyok. Bemutatom az Avasújvárosi általános... Igen? Kalos Edina... Kalos Andrea vagyok, és egy pár kérdést intézek a tiszteletes úrhoz. Hogyan mutatná be az Avasújvárosi Református Egyház tagjait? Mit tudná általánosan? Dobd a pénzt. Megnyomtam. Kalos Edina vagyok. Bemutatom az Avasújvárosi általános iskolát. Hát és akkor ennyi? Tovább, de hát nem látom! bemutatod Iskolában körülbelül! De várjál, de közben meg... 300 fúja! Halljátok, de várjál, miközben ezt mondod... Így jó. Nem, miközben ezt mondod...